Hölgyeim és uraim, tisztelt emlékezők, jó napot kívánok! Kérem önöket, énekeljük el közösen a himnuszt! Hölgyeim és uraim, tisztelettel köszöntöm önöket, Tiszavasvári önkormányzata és a Találkozások háza nevében a Nemzeti Összetartozás napjának és a trianoni békediktátum aláírásának 100. évfordulója alkalmából rendezett megemlékezésünkön. Külön köszöntöm dr. Elek Tamás urat, a Tiszavasvári járási hivatal vezetőjét, Aratóné Perjési Mariant, a Tiszavasvári járási hivatal helyettes vezetőjét, Szőke Zoltán polgármester urat, Rágyúj Zsolt alpolgármester urat, dr. Kórik Zsuzsanna jegyzőasszonyt, Petruskáné dr. Legeza Tímea eljegyzőt. Tisztelt emlékezők! 100 évvel ezelőtt, 1920. június 4-én Versailles Nagy Trianon nevű kastélyában a győztes hatalmak képviselői és a magyar királyi kormány megbízottai békeszerződést írtak alá. Azt a diktátumot, melyet a győztes nagyhatalmak hazátra kényszerítettek, és amely megcsonkította, megnyomorította, ízekre tépte hazánkat és lelkünket, az egész magyarság lelkét. Trianont nem kell és nem szabad elfelejteni. Minden magyar család szívében ott van Trianon, hiszen minden magyar családnak köze van Trianonhoz. Ami Trianon lerombolt, azt 100 évvel később újraépítjük. A történelem nem ért véget ekkor. Egy erős Magyarország a záloga annak, hogy meghaladjuk Trianon tragikus örökségét. Hadd idézzem Ferenc pápa gondolatait. Ez a nép szenvedések közepette sem fárad el keresni az életvizének a forrását, ahol a remény új erőre kaphat. Nem adjuk fel, és hiszünk abban, hogy a magyarság új erőre kaphat itt a Kárpát-medencében, mert annyival szerencse közt, oly sok viszály után, megfogyva báde törvenem, él nemzete hazán. Trianon sebeire csak részben gyógyír az emlékezés, és az, hogy évről évre összegyűlünk a trianoni emlékműnél, szerte a világban. A legfontosabb, bízva egy erős Magyarországban,
megteremtsük az elszakított országrészek ezer és ezer szállal történő összekapcsolását. Legyünk büszkék arra, hogy ennyi évtized után is kitart a magyar mellett. A világ bármely pontján is álljunk meg egy pillanatra, gondoljunk arra, mi magyarok, 15 millióan összetartozunk, és egy vérből valók vagyunk. Hölgyeim és uraim, most hallgassák meg Süveges Bianca előadásában Juhász Gyula Trianon című versét. Nem kell beszélni róla sohasem. De mindig, mindig gondoljunk rá. Mert nem lehet feledni. Nem, soha. Amíg magyar lesz és emlékezet, jog és igazság, becsület, remény, hogy volt nekünk egy országunk a földön, melyet magyar erő szerzett vitézül, s magyar szív és ész tartott meg. Bizony, 1000 évnek vére, könnye és verejtékes munkája adta meg Szent Jussunkat a drága hagyatékhoz. És nem lehet feledni, nem soha, hogy a miénk volt a kedves Pozsony, hol királyokat koronáztak egykor, és a legnagyobb magyar hirdette hívvel, nem volt, de lesz még egyszer Magyarország. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a miénk volt legszebb koszorúja Európának, a Kárpátok éke, és miénk volt a legszebb kékszalag, az Adriának gyöngyös párta dísze. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy a miénk volt nagybánya, ahol Ferenczi festett, mestereknek áll a napfényes mű. Tündökölt, és egész világra árasztott derült. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy Váradon egy Adi énekelt, és holnapot hirdettek a magyarok. És nem lehet feledni, nem, soha a bölcsőket és sírokat. Magyar bölcsőket, magyar sírokat. Dicsőség és gyász örök fészkeit. Mert kifeledni, hogy Verecke útján jött-e hazába a honfoglaló nép, és kifeledni, hogy erdélyi síkon tűnt a dicsőség nem múló egébe az ifjú és szabad Petőfi Sándor. Ő egymaga a diadalmas élet, út és igazság csillaga nekünk. Ha őt fogod követni gyászban, ányban, balsorsban és kétségben, ó magyar, a pokol kapuin is győzni fogsz. A földön földre állod már a mennyet. És tudnád feledni a szelíd szalontát, ha aranyra János ringat el a dajka. Mernéd feledni a kincses kolozsvár, hogy Korvin Mátyás ringat el a bölcső. Bírnád feledni Kassa szent halottját. És lehet feledni az aradi őske 13 magasztos álmodóját, kik mind mind várnak egy fejtámadásra. Trianon gyászos napján, magyarok, testvéreim, ti szerencsétlen átkos rossz csillagok arat virasztva járók, nézzetek egymás szemébe nyíltan, és őszintén a nagy sír fölött. Ma fogjatok kezet, és esküdjetek némán, csupán a szívveréseivel. A jövendő hitével egy nagy esküt, mely az örök életre kötelez. A munkát és a küzdést hirdeti, és elvisz a boldog föltámadásra. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig, mindig gondoljunk rá. Kérem önöket, helyezzék el az emlékezés koszorúit itt a trianoni emlékműnél.
köszönjük, hogy eljöttek, a mai napon együtt emlékezhettünk, és a mai napon egyben azt is ünnepelhettük, hogy nekünk magyaroknak vannak erős gyökereink, van közös múltunk, és van jövőnk. Legvégül kérem Önöket, énekeljük el közösen a székely himnuszt.